Egyre többet hallunk az auráról, de nagyon sokan nem látják. Ezért sokan viccelődnek, sokan még gúnyolódnak is. Itt mutatok egy egyszerű technikát, hogy hogy láthatod meg az aurádat. Meg kell tanítani a szemet. Körülbelül hasonló módon, mint amikor belépünk világosból sötétbe, kell egy kis idő, hogy a szem átálljon. De utána valamennyire képesek vagyunk látni. Itt hasonló dologra kell számítani. Nagyíts ki a képet teljes képernyőre, ülj kényelmesen, és arra figyelj, hogy a két kéz között látod azt a fekete pontot, helyezkedj kényelmesen, és azt a fekete pontot kell nézned. Arra kell figyelni, hogy nem szabad pislogni, nem szabad megmozdulni, szemet nem szabad megmozdítani, csak azt a fekete pontot szabad nézni. Egy kis idő után, ez lehet néhány másodperc, vagy 10-20-30 másodperc, észre fogod venni, hogy a kéz körül, a kontúrnál el fog indulni egy fény kifelé. És ez a fény egyre erősödik, egyre erősödik. Itt nagyon oda kell figyelni, mert az ember ilyenkor automatikusan oda néz, hogy megnézze, hogy mi az a fény, amit ott lát. Abba a pillanatban, hogy megmozdítod a szemed, az el fog tűnni. Nem szabad a szemet megmozdítani, pislogni se szabad, csak koncentrálj arra a pontra. Meg fogod látni, hogy a kéz körül a fény egyre nől, és egyre élénkebb. Rövid gyakorlás után már elég hamar el lehet érni azt, hogy akár 2-3-4 centiméter távolságba is fogod látni a kéz körül a fényt, és az élénk egyre erősödik. Ez működik a monitoron is, de mindenképpen, hogyha már rájöttél, hogy hogy működik, akkor fogj egy fehér papírt, egy világos, lehetőleg világos helyiségben. Tedd ugyanígy a kezed, körülbelül ebbe a távolságba, képzeld oda a pontot, és koncentrálj arra a pontra, és csak azt szabad nézni. És nagyon hamar, 1-2 percen belül meg fogod látni az aurádat a kezed körül. Ez, minél többet gyakorol az ember, annál könnyebben előjön, és annál tisztábban lehet látni az aurát. Ez ilyen egyszerű. Ha már rájöttél, hogy ez így hogy működik, akkor nagyon egyszerűen kipróbálod azt. Leteszed az egyik kezed mondjuk a fehér papírra, fehér legyen a háttér, és egyszerűen a kezeden kiválasztasz egy pontot, és elkezded a kezeden nézni azt az egy pontot, úgy, hogy a szemed közben nem mozgatod, akkor is meg fog jelenni a kezed körül az aura, és ugyanúgy nőni fog. Nem kell a kezed mellé nézni, kiválasztasz bárhol a kezeden egy pontot, azt nézed, és előbb-utóbb, hogyha a szem az egész kezet azért látod, attól, hogy ezt az egy pontot nézed, észre fogod venni, hogy az aura az akkor is előjön.